Na hát sziasztok, üdvözöllek titeket ebben a videóban. Budapesti buszvonalak bejárása. Ez a mai videó arról fog szólni. Bejártam már az 5-öst, a 7-est, a 7-et, a 8-et, a 9-est. És most jön a 10-es és a 11-es. Ebben a videóban azért minimum 2 vagy 3 buszvonalat járunk be, legalacsonyabbtól a legmagasabbig. Ez így lesz. De az olyan buszjáratokat járom be, amik azért tehát így rendes buszjáratok. Tehát nem az, hogy mondjuk a 10 az ilyen csak ilyen időszakonként van. Hát most azért nem járom be. Nyilván van millió más. Ezen fővonalakat járom be. Mindegyiket természetesen, de ilyen hivatalosan állandó buszvonalakat járom be. És hogy megnézzük, hogy maga a vonal milyen. Tehát, hogy ide mondjuk egy telebusz kéne, kiszolgálta ez a vonal, és személyesen megnézzük, hogy van-e igény egyáltalán így buszszolgáltatásra, vagy kéne ide egy villamos vonal esetleg a 10-es vonal, csak egy példát mondtam. De ezt megnézzük, hogy milyen az utazás körülmény, milyen időközönként jár, fél óránként jár, és nem feltétlenül a busz MF23-mal fogunk utazni, de nem feltétlenül a busz videózom, hanem ugye maga vonalat. Tehát, hogy milyen megállói vannak, hogy hol jár. Ez egyébként Budapest legrövidebb buszvonala, elárulnám nektek. Ez az Őrsvezértere metró és hévállomása és Hungexpo között közlekedik, ez egy körjáratként szolgál. Hungexpo első kapu, második kapu, harmadik kapu megállóit érintik, és egyébként durva sofőr hiány van, és sokszor itt pótlóbuszok is vannak, csuklós FLR-ek, de pótlóbuszként. És akkor van ugye a Hungexpo, meg kongresszusi központ, ha nem tudom mik van, de a Hungexpo-nak a területét, tehát így körbe megy igazából. És akkor vissza a Kerepesi úton, az M2-es metró van a Pillangó utcát érintve. Mert a szálljunk is pör rá. Jó szórakozást! MF 23, belseje ilyen fehéres, meg ott is ott a belső test. Ilyen egyébként, ilyen a belső tér, ilyen az ajtó. Bemondás az akkor ezek szerint nem működik, a 10-es busz az tulajdonképpen itt letér. Sajnos nem működik a bemondás egyébként, úgyhogy meg a világítás is világít félig, nem? Most én nem annyira buszra akarok fókuszálni, mert nem a busz a téma, hanem a vonal a téma. Tehát ugye megáll ugye Albertisai köz, akkor Kőbánya felsővasútállomás, és itt is megnézzük azt, most ugye rajtam kívül 2 utas van ugye a járművezetővel együtt. Most ide egy telebusz, de teljesen jó lenne ide. Azt amikor van a rendezvény, ugye akkor nem. Mondom ezért nem az. Neki viszonylag jó állapotú busz egyébként, de viszont utas az tényleg alig van egyébként ezen a vonalon. Hát ami van további érdekes, hogy hol szállnak fel többen, mert valamelyik sokan szállnak fel, akkor lehetne sűrítőjáratot berakni esetleg. Ugye ezért is csinálom azt, hogy hova kell sűrítőjárat, kéne betétjárat, vagy valami ilyesmi. Vagy nem kéne ilyen járat. Ilyen a busz egyébként, így röviden tömören ennyi amúgy. Aztán ennyi, hogy a vonal 10 per mennyi, az már videó végén. Nekem nem a videó végén, videó felén elmondom. ide esetleg valami villamos vonal mehetne ide, mikor ilyen nagy rendezvény, hogyha valami vágányt ide csinálhatnának, vagy nem tudom.
Vagy egyébként nincs feltétlenül rá igény, de viszont mivel van itt hely, akkor itt valami lakópark ide épülhetne. Hát csak itt van ez a fű, tehát ide semmi, így itt szerintem felesleges így ilyennek lennie, úgyhogy ahol van itt hely, mondjuk mindjárt lesz még egy ilyen nagy rét, ilyen kis dombos, ide épülhetnének ilyen kis lakóparkok, ilyen mini lakóparkok, és ugye a másik oldalra nézzünk, akkor itt lehet, hogy itt a Hundexpo, tehát még található. Egy nagyon kis fullos hely, rengeteg rendezvény van itt, úgyhogy igen. Sok videó lesz arról is, mert most elkezdek ilyen rendezvényekre kijárni, nem csak a járművekre fogok videót csinálni, és akkor a második kapu nevű megálló, de mondom, ide lehetne egy lakóparkot csinálni, itt a nagy pusztára. Budapest a legrövidebb vonal egyébként. Ez a vásárközpont főbejárat, hogy szállnak is fel egy páran, egy 4-5 utas, azért van. És a buszsáva is van a buszvonalnak, úgyhogy eléggé menő, eléggé vagány egyébként. Ez a végállomás, ugye a Hundexpo. Mi az? Expo tér, túloldalon meg a 195-ös busz, és akkor itt jövünk is ki a Kerepesi úthoz, és itt lesz az M2-es metró. Ez a vonal egyébként, és egyébként a vonal bejárásokról annyit, hogy tehát bejártam az 5-öst, a 7-est, 7-et, 8-et, meg még ilyen az összesbe fogom járni, de hogy visszafele is be kéne, ugye úgy lenne érvényes. Hogyha lesz ennek, tehát hogy is mondjam, hogyha sok lesz az érdeklődés iránta, meg lesz is értelme, itt elhagyatott vágány egyébként van itt, lesz is értelme, akkor visszafele is be fogom járni ezeket 2026-ban ezeket a vonalakat, tehát hogy visszafele is. A körjáratokat azokat meg teljesen bejárom azért, már inkább, de nem körjárat, hanem a hosszú, még 5-ös, 9-es, meg az összes többi 105-ös, amik nem körjáratok, azokat bejárom az egyik irányba, de visszafele, akkor valamelyik irányba még nem járom be, csak az egyik irányba jártam be. De akkor visszafelé is be kéne járni, és ha lesz ez iránt érdeklődés, még lesz értelme, akkor bejárom visszafele is. De csak 2026-ban, mert év végére végezzünk mind a 280 nem tudom hányjal, és egyébként a GVM 207-es. De akkor épülni vasútállomás egyébként, de történet még annyi, ugye akarnak, hogy a török őrvasútállomást akarnak építeni ide. És itt ugye híveket szokott szállítani itt ezen a szakaszon. Még üzemszerűen működik, de viszont utána a vontató gőzmozdonnyal, vagy mivel szállítják, a kis obóval azt hiszem, de felsővezeték már nincsen kiépítve, de itt mehetne simán egy villamos valamerre Kőbánya fele. De minden esetre már meg van építve, most már csak felsővezetéket kéne építeni, meg áramot. Akkor azért szerintem teljesen jó lenne ide egy villamos panel. Csak korlátokkal természetesen, hogy azért valaki kicsit tágasztott a sírja, bár hogy nincs rajta forgalom. Itt a pillangócik le is szállnak, A-járatra semmi szükség, B-járatra semmi szükség, E-járatra is semmi szükség nincsen, és A-járatra nincsen. Azt mondtam, nem tudom, de semmilyen külön járatra nincsen szükség. Teljesen jó ez a buszvonal, ahogy van, talán annyi, hogy midi busz járhatna itt, de azért nem fog járni, mert messze van a garázs innen, az már nem érné meg. Úgyhogy lehet, hogy az MF-23 kőbányás, úgyhogy nem tudom egyébként. És mondom, hogy vagy cinkodás, vagy kőbányás, mindegy is, de egyébként ez a Pillangóca metróállomás, innen lehet átszállni a metróra. Itt végig nyomja a Kerepesi út, és akkor egész egy ilyen körjárat, őrse vissza. Úgyhogy igen, 10 perc alatt be lehet járni ezt a vonalat. Itt ugye busszal akkor tudtok még máskor utazni, hogyha metrópótlás van. Egyébként semmilyen más alkalomkor egyébként nem lehet. RCT 721. Most személyiségjogok megsértése most ez igen, hogy egy rendszámot így bemondtam, de minden RCT van hóban a BKV állományában ilyen rendszámú járgány, ezért érdekes, hogy egy autón is rajta van, csak 721-es. De nem lesz sem baj a autósnak, ha bemondtam a rendszámot, de máskor figyelek, ezt nem mondom így be videóba, mert személyiségjogok megsértése így elvileg. És egy nagyon jó kis környék, és ugye Zulu egyik legjobban lakott terület itt Budapesten. Hogy is mondjam, tehát ugye a legtöbb ember Budapesten, aki ebben a kerületben lakik, az ez, meg Újbuda, meg melyik még, az 16. kerület, ez is nagyon népes.
meg melyik még? Neki 9. kerület, ugye ott lakom én. Aztán meg a 17. kerület, ugye, ezek az olyanok, csak így mellékesen mondom, hogy nagyon, hogy mondjam, tehát a legnépesebb, legsűrűbben lakott kerület, és a legtöbb ember lakik itt, bármilyen kis rétszepméteren, és hát egyébként van ez a ház, és akkor azt hitték, hogy itt laknak 50-en, 100-an, azt mondjuk 300-an, tehát hogy így képzeljétek el. Ez a 475-ös metró, ugye ez a használt metró, ezt minden nap lehet látni, ugye, de érdekességképpen ez most már bemutatom így egy rövid kis körbetekintés, ugye, hogy mit lehet látni, de azt is szeretném nektek bemutatni erről a buszjáratról, hogy az érdekesebb rész, pedig az összes rész egyébként érdekes, hogy mi a látvány. Most a látvány az mindig van, mert mindig ennél érdekesebb, nem forgalmas, aztán forgalmas helyre megy ez a buszjárat. Tehát nem volt olyan pont, ahol nem videóznak, hanem mindenhol van valami érdekesség, amiről lehet beszélni, elhelyezett vágányok, vonat, meg ilyenek. Úgyhogy igen, Ősvezértere, második legforgalmas, az ország egyik legforgalmasabb tere. Ahol sokat csatos. De én nagyon szeretem ezt a teret. Mindegy, itt lerak a busz, ugye itt, és akkor aztán pedig beáll oda, és onnan indul. Az előre, a 161 E-busz előtt. Köszönöm a figyelmet. Nagyon nagy dudálás folyik ott. Amúgy. Jön a busz 11-es. Lesétáltam addig. Itt ugye a busz dudálgatott így, de jár sokáig van a mély duda. Így szól. Nem ez. Nem az a busz volt az. A balesetet a Kolosi téren. Majd megnézzük a járművet, hogy mit sikerült rajta csiszolni, és közben jön a én buszom, a LY 104-es, LYH 104-es. Nem szeretem azt a videót, amikor így érkezik, mint amikor kiindul, és akkor úgy messzebbről, amikor elhalad, mert nem balhézik, hogy ne kamerázom, azt nem enged föl. Az aztán nem olyan vicces. A belső tér, de most nem feltétlenül a busz miatt. Ugye itt amúgy egész jó busz, meg a busz járat. De viszonylag kevesebb vannak rajta, úgyhogy ezzel lehetne ritkítani, de lehet, hogy ez 5 perc múlva már nem így lesz. Ki tudja. Szóval jó, nagyon a busz amúgy. Következő megálló Nechvárd-liget. Kettő 11-es egymás után. Tólódnak nagyon a buszok itt amúgy. Lesz ezen a vonalon. Aztán lehet, hogy ugye olyan, hogy rendszámon belüli pótlás, ugyanígy LYH széria fog pótolni, ami nem látványos pótlás, ezt nem fogom videózni. És ennek elektromos vezérlésű az ajtaja egyébként. Ennek kitároknak az engedélynek pedig rendes levelő meghajtás. Hát itt már megtelik az embertelen, úgyhogy
Ke utca. Ez igazából nagyon elit. A következő megálló Réd utca. A következő megálló Agyenke utca. Ezért lesz ilyen hosszú ez a videó, mert annyi érdekesség van ezen a vonalon. Apolcsányi utca. Hát hiszem, hogy ez már van tömeg. Ez furcsa buszmegálló, annyi különlegesség van ezen a vonalon. Rendszeresen itt állandóan videóznom kell. Nézd, milyen táj. 10/10 a vonal. Már is a kedvencem lett. Paloták, meg ilyenek vannak itt. Nagyon elit ez a neged. Nagyon. A Nagyon, következő megálló Eszter utca. nagyon kultúrált. Következő megálló Városliget utca. Városliget utca. Pusztaszeri köröm. A következő megálló Pavol utca. Pavol utca. A következő megálló Lórics Zsigmond gimnázium. A következő megálló Ömörgény utca. Ömörkény utca. Következő megálló Berec
Verecke lépcső. Verecke lépcső. A következő megálló Vöröstorony lépcső. Vöröstorony lépcső. A következő megálló Nagybányai út. Végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra! Hát srácok, én egész konkrétan ledöbbentem egyébként. Tehát nekem ez a buszvonal 10/10, tehát annyira bejön. Olyan táj van, meg olyan jó a környék, tehát olyan szinten jó a környék, és én belvárosi vagyok, tehát nem annyira belváros már, de azért mégis csak. És kiszakadni így a külvárosba, ilyen szép kultúrát környékre, azért jó érzés. És második kerület Nyék városrész, egyébként itt van táblán rajta Nagybányai út. Ilyen a kis végállomás, hogy ABC található, egy mini ABC, és Coca-Colát lehet vásárolni. De én sofőr helyében én azért becsuktam volna az ajtót, mert ha én most beszállok, és én be tudom indítani, akkor el tudnám kötni a buszt. De nyilván itt nem teszünk, tehát eszembe se jut ilyen, csak mondom, hogy én ezt nem hagynám így. Egyébként ilyen a végállomás, 10/10 a vonal, már is full a kedvencem lett. Egyszerűen tényleg, és semmit nem változtatnék rajta, úgy jó, ahogy van. Ez a buszvonal úgy jó, ahogy van, nincsenek se túl sokan. Ez a pont jó. Annyira talán a buszokat mondjuk lecserélném rajtuk, mert ez ilyen szép környékre. Azért elér ide a smog, azért lehet érezni, hogy azért a buszok ide feljárkálnak, és azért ezek már citárók. Gyönyörű busz egyébként. De viszont máshol közlekedjenek inkább ilyen forgalom, ahol már eleve smog van, nem azt mondom, hogy még terheljünk rá, de vagy mégis olyan helyen kéne, ahol nem olyan nagyon nagy a forgalom, de azért mégsem egy ilyen környékre szennyezném a levegőt egy busszal. Egy ilyen régebbi busz jobban szennyez, ugye meg jó erőlködik, és azért sok citáró busz jár. Nagyon elakadnak a buszok, meg én azt változtatom rajta, hogy ugye az van benne a menetrendben, 4-8 percenként jár egy csúcsidőben, tehát 4-8 percenként. Most én egy kicsit úgy ki vagyok, mert hogy ilyenkor mindig azt szoktam mondani, hogy sokat segített egyébként, mert odaírek 5/6 percenként jár a buszjárat, hát sokat segített. Tényleg az embernek perceken, másodperceken múlik az ide, és akkor odaírja 4-8 percenként, hogy köszi. De itt ez már meg törökfész egyébként, ez
ez a rész egyébként, és a gyönyörű Budai hegység, hát ide mindenki, aki busz van, el kell jönnie, be kell járni ezt a vonalat, mert nem fogja megbánni. Max akkor, ha nem tud leülni, vagy valami nagyon szar buszt fog ki, akkor esetleg, de egyébként ez egy nagyon jó vonal, és ha bármilyen pótlás lesz itt, és nem fogok újabb vonalakat kijelölni, mert vannak a heti pótlások sorozaton egyébként, és abban van van azt hiszem 10, kb. 10 kijelölt vonal. Ha bármi pótol rajta, én óránként, 2 óránként megnézem, hogy az adott vonalon van-e valami pótlás, és igyekszem, hogy ami ebben az évben azokon a vonalakon pótolt, mindenre kimegyek, bármilyen szar pótol, és a lényeg az, hogy pótlás legyen, és ezek a kijelölt vonalak, tehát ha bármi pótol rajtuk, én kimegyek rájuk, tehát vagy lehet csak elfilmezem, nem utazok vele, de mindenképp valamilyen formában meg lesz örökítve, mert az általatok is és általam is nagyon kedvelt buszvonalak, és valamelyiken nagyon kevés a pótlás, és azért kell megörökíteni, valamelyiken már nagyon sok, és azért kell megörökíteni, mert egy idő után, hogyha egy buszvonalon mondjuk megszokod, hogy NCA konnektók járnak, és akkor mondjuk egy csomó mondjuk szóló SKRS konnektók pótolnak, akkor az már ilyen átfordul, ilyen érdekes látvánnyá. Az ember szintén így jó kedve lesz tőle, meg ilyen érdekes látvány. Na, de a heti pótlásokról még szeretnétek tájékozódni, akkor jobban nézzetek rá a csatornára. Most nincs olyan időm elmondani, de lesznek még külön videók, amikben ezt jobban kifejtem. Tehát nézzetek szét a csatornán, és ott fogtok találni egyértelműbb választ. Hogy ez miért van, meg miért jó, meg ilyenek. Én most csak azt elmondom, még a kijelölt vonal, amihez bármi pótol rajta, és én látom, tehát hogy természetesen, hogyha van valami nagy családi, baráti összejövetel, akkor nyilván nem megyek ki, de ha mondjuk nekem nincs kedvem, akkor is kötelességből már kimegyek. Tehát, hogy igyekezek mindegyikre kimenni. Tehát így mondom. Tehát, ha nem minőség, akkor is, de legalább legyen lefilmezve. Ezek azok a buszvonalak és trolli vonalak egybe. Mondom, 8 buszvonal. És a 31-es, mert azon rohadt kevés pótlás van most már, és régen pedig tele volt egy csomó busszal, és így rontották el azt a szép, gyönyörűséges, drága buszvonalat, és ez egy nagyon kultúrát rész ez is. Tényleg lövök se fotót. Nem tudom, mint valami turista gyerekem, itt jövök és fotózgatok, de annyira kultúrát, és áthittem volna 2040-be, esküszöm. 2040-ben egy külvárosba, mert egyébként pedig annyira, tehát annyira kultúrát, és tehát bármi pesti külvárosba átmegy az ember, akkor nem, ilyet nem tapasztal, azért ilyet látványt, azért így, ilyen luxus környezet azért az ember nem lát. Azt valljuk be, tehát hogy azért hővekből van, azt leszakad az állameskü, aranyból, hú, állam leszakad, de tényleg, olyan kultúra. Jó levegő van itt. Ez tényleg 2040, esküszöm. Minden külvárosnak ilyennek kéne lennie, csak ezen kéne dolgozni, és hogy azért tényleg a járdák normálisak legyenek, meg ilyen szélesek legyenek, és itt még legyen egy ilyen rész. Ez azért, mert sétálsz Rákosszentmihályon, tegyük fel, de bárhol sétálsz külvárosba. Vékony járda, egyből itt melletted az út, és mondjuk tegyük fel, nagyon mész, beszélsz, mint most én, és akkor ugat egy kutya, és akkor valaki megijed, de mégis valaki saját lábába, hogy jaj, megijed, megbotlik, vagy esetleg épp ügyetlen, az kiesik az útra, az autó elé. Hát akkor mi van? Hát halál. És egy kutya miatt. És amiatt, hogy nem lehet megcsinálva a járda. Mindegy, nagyon elszakadtam a témától. Igen, szeretek sok témába így bele kapcsolódni, de most akkor térjünk vissza erre a témára, hogy a 31-es buszt eleve sokan kedvelik, és régen egy cinkotásvonal volt, nagyon jó buszvonal volt, még aztán Arrivas adott rá ki buszt, és rengeteg busztípus volt rajta. Icarus 280-tól kezdve 435-ig, Volvo 7000A, 7700, Mercedes Connecto, Mercedes Citaro, Next Gen Connecto, tényleg rengeteg minden volt a vonalon, és most már egy darab típus van, az a MAN Lion City, amit hát én nem nagyon kedvelek, tehát egyáltalán nem, és így teljesen, tehát így elrontották a mondat, és a bármi pótláson ez már múlt idéző. Na de akkor a másik kijelölt vonal az 54-es. Ez igazából így annyira nem kötődik hozzám, szoktam használni, de viszont mivel tehát a lakókörnyezetemen belül halad el, tehát hogy a ház előtt szó szerint majdnem, tehát hogy a legközelebb eső buszjárat hozzám, és legalacsonyabb, tehát hogy mondjam, tehát számú busz
És ez 54, úgy gondoltam, hogy a 54-esen is, ha bármi pótolni egyből a város másik felén vagyok, és épp nem videózok, ha nincs úgy komoly dolgom, csak egy kis dolgom, amit le tudok mondani könnyen, akkor lemondom, és akkor elmegyek ezt a pótlást lefilmezni. És a 223 224 az is ott előttem jár, csak ott azt azért nem filmezni, mert ennyi kijelölt vonalat meg nem lehet már. Tehát 54-esen ritka a pótlás egyébként is, 55-ösen már nem, mert volános, nincs elég busz, sofőr hiány is van. 223-en úgy szintén, tehát hogy ott már azért, hogy is mondjam, tehát ott azért gyakoribbak a pótlások, de 54-en tök ritka. És a 54-es meg azért kedvelik egy jó páran. Ezért arra gondoltam, hogy az is egy kijelölt vonal lesz. Na a másik, 70-es troli vonal. Rengeteg minden pótol rajta, és pont ezért, hogy ennyi minden van egy troli vonalon a buszban, és ez is ilyen különleges látványt ad. Amikor mondjuk év végén megnézzük, hogy na, ebben az évben mennyi minden pótolt, akkor már biztos ki fogom törölni ezeket, tehát csak a legminőségiebbeket fogom meghagyni. De mégis, a csatornán szétnéztek, akkor azért látok bőven, ha valakit érdekel az, hogy az a látvány, hogy 70-esen busz megy troli helyett. Ugyanez vonatkozik a 80-asra is, az is egy kijelölt vonal, ugyanígy, mert az meg a kedvenc troli vonalom, és nagyon kötődik hozzám, tehát hogy kisgyerekkorban 3 éves korom óta, tehát tényleg így majdnem napi szinten használtuk. Hát inkább a 81-est, hát ezt a kettőt, tulajdonképpen 80-81-est. Mindig vagy a 170 régen a 16. kerületben laktunk, de erről is van videó, ugye, hogy pontosan melyik környéken. A 174-es busszal mentünk be a Csertő utcáig, és onnan 80-81-essel. Ez csupán miattam, hogy akkor trollizzak is egy kicsit, és ha volt idő, akkor mindig leszálltunk a Csertő utcán, és akkor mindig a Ondvezér útja, Szent Mihály út, vagy nem tudom már milyen neve van a megállóna, de ott a 174-es busz keresztezi a 80-as, 81-est, és akkor az én kedvemért, mert mivel nagyon szerettem azt a vonalat már akkor is, mert mivel rengeteg trolli járt rajta, ezért és volt időnk, akkor leszálltunk, és mindig úgy mentünk. És szintén így baszki, ott a busz, és azzal kéne visszamegyek, de mindegyet, akkor most sem megyek a mással. És visszafele azért sem, mert egyébként átláttunk ebből a buszból, hogy a másik buszon milyen tömeg van lefele. Mondjuk, hogy is mondjam, kicsit a menetrenden alakítanék egyébként. Azt mondanám, hogy szerintem ez így még jó. Tehát én a buszt így hagynám úgy, ahogy van, csak ez a 4-8 percenként közlekedik, 2 elmegy egyszerre, jön 8 perc múlva a másik, ez nem rendszer. Tehát ez legyen ennek egy rendszere, 5 percenként járjon, én azt mondom, azt javaslom, hogy járjon ez 5 percenként. És akkor minden happy. Ennyi. Másik kijelölt vonal a 83-as. Ez a legközelebb eső trolli vonal hozzám egyébként. És mindenféleképpen érdekes, azon is sok a pótlás, mivel azért Ferencvárosi, ezért érdekes. És a legfőbben kijelölt vonal, de a legjobban kijelölt vonal tényleg, tehát hogy amit a legtöbbször valószínűleg tudok nektek kapni, mert rengeteg mocorgok azon a környéken is, megy a suli ugye ott van, és délután is általában az őrsön mindig ott beszoktam menni az IKEA-ba, akkor ott mindig el vagyok egy kicsit, megnézem, hogy mi pótol, hol a videótéma, az őrsön ott minden nap ott vagyok, és onnan nagyon könnyű kimenni a 92-eshez, bármi pótláson, de most én otthon vagyok, mert akkor az 54-eshez egyébként nagyon könnyű kimenjek, de a legfőbben kijelölt, mert nekem a kedvenc vonalom az a 92-es vonal egyébként, és 92 volt, tehát egybe, tehát hogy itt nincs itt szétválaszt, hogy akkor az arra nem, tehát ugyanúgy, igen. Méghozzá azért, mert hozzám nagyon kötődik, nagyon jó vonal, és nagyon jól tudja neki nyomni bármelyik sofőr, Ilona telep és Kistarcsa kórház hévállomás között. És ha valaki minden busszal ki szeretné próbálni, hogy milyen azon a szakaszon 80-nal meg 70-nel menni, ki kell várni azt szerintem egy évtizedet lehetne rávárni, vagy hát minimum azért 7-8 évet, hogy de szerintem 10 éve eltartana addig, hogy Budapesten az összes busztípus pótoljon azon a szakaszon, pont 92-es, mert egyébként egy időszakban sok a pótlás, nyáron sok a pótlás, de egyébként ott sem olyan gyakori. Tehát, hogy régen az volt, most már nem annyira, úgyhogy ez is egy nagyon-nagyon érdekesség, ha bárki lekapja. Ezek közül még a kijelölt vonal a 133E, úgy szintén azért, mert sok minden pótol rajta, és a 176E, mert sok minden pótol azon is. És a 277-es is egy kijelölt vonal. Tehát ezek közül, tehát akkor felsorolom gyorsan még egyszer, 8E, 31-es
busz, 54-es busz, 70-es roli, 80-as roli, 83-as roli, 92 A busz, 133 E busz, 176 E busz, 277-es busz járaton. Tehát ha valaki bármi lát egy ilyen pótlást, ezt nagyon megköszönném, hogyha elküldenétek, nyugodtan elküldhetitek. Ruben Rock a nevem igazából, ROCH, Messengeren küldhetitek nyugodtan, és odaírhatjátok, hogy akkor most kitegyem, ne tegyem ki, de mondjuk én csak akkor veszem ki, hogyha azon a héten volt, mert akkor ez így csalás lenne, hogy folyton így kéregetni régebről pótlásokat, tehát csak azon a héten érvényes, de valakinek van képe, vagy valami videója, akkor egész nyugodtan elküldheti, és megengedi, hogy kirakjam, akkor nem én, hanem akkor egy-két barátom fogja kirakni ezt TikTokra esetleg, mert ők videózgatnak oda fel, és akkor ő neki biztos kedvezni ezt. Tehát bárki ezek közül a 10, vagy nem tudom most mennyi vonal közül, tehát van valami pótlása, és így lehet régi is, küldhetitek, csak akkor nem én rakom ki, hanem az egyik haverom, most nem mondom a nevét, mert lehet nem adna rá engedélyt, de minden esetre, ha akarjátok, ha van képetek, megköszönném, hogyha ezekről a kijelölt vonalakról, amiket most felsoroltam, elküldenétek. És ha ezen a héten is láttok azokon pótlást,